Szekszárdi Matthias Corvinus Kollégium Központ legutóbbi előadásának célja az volt, hogy emelje a családok pénzügyi tudatosságát. Megfigyelhetjük azt, hogy a magyaroknál a pénzügyi tudatosság az nem mindig tökéletes, ez nem egy magyar sajátosság, ez más országban is hasonló. Egyébként sok fejlődés volt az elmúlt évtizedekben, hiszen ha belegondolunk, 2015 a svájci franhitel mennyire gyakori volt, most már ez teljesen kiveszett, sőt a biztonságosabb fix kamatozású hitelt veszik fel a magyarok, és ráadásul nem is magas az eladósodottságunk, de emellett azért fontos azt tudni, hogy tervezzünk a jövőre, befektetéseink legyenek, próbáljuk ezt diverzifikálni, ha lehetséges, akkor inkább a hitelt fizessük hamarabb vissza, mint hogy elkezdünk a pénzt költeni, vagy pénzt befektetni, és ezekről az apró trükkökről, apró szabályokról beszélünk majd a mai alkalommal. A szakember szerint fontos, hogy legyen biztonsági megtakarításunk, amihez baj vagy pénzügyi nehézség esetén tudunk fordulni. Ezt javasolt például bankbetétekbe vagy állampapírokba befektetni. Nyilván nagyon sokan vannak, akik nem keresnek olyan szörnyen sokat, hogy náluk nehéz az, hogy abból a viszonylag limitált jövedelemből akár meg is takarítsanak, tehát van, akinek az élethelyzete vagy a jövedelme az, ami a korlátja annak, hogy ő sokat tegyen félre, de azért azt hozzá kell tennünk, hogy Magyarországon jelentősen növekedett a megtakarítások volumene, és ez nem csak szűk rétegeknél, hanem viszonylag széles rétegeknél megfigyelhető. Spórolunk, teszünk félre pénzt, vannak, akik állampapírt vásárolnak, vannak olyanok, akik akár részvényeket is vásárolnak, vannak, akik ingatlanba fektetnek, vannak, akik csak a bankba tartják a plusz pénzüket, a plusz jövedelmüket. Befektetések előtt elengedhetetlen a megfelelő tájékozódás. Megfigyelhető továbbá az is, hogy minél több pénze van valakinek, annál jobban szórja azt, mondja a gazdaságpolitikai műhely vezetője. De egyébként fordítva is lehet egy összefüggést látni, az pedig az, hogy aki tudatosan tesz félre, aki tudatosan takarít meg, és figyel arra, hogy hova helyezi el a megtakarításait, nekik általában hosszú távon növekszik a vagyonuk, és fontos hozzátenni azt, hogy a kamatos kamat is egy nagyon erős fegyver itt, hiszen hogyha 10%-ot keresünk a befektetéseinkre, egy évre mondjuk, ha valakinek van egy 1 milliós megtakarítása, egy évre 10% a 100 ezer forint nem tűnik olyan soknak, de hogyha ezt folyamatosan keresni tudjuk ezt a 10%-ot, ez 10-20-30 év alatt már megtöbbszörözi a vagyonunknak az értékét. Böröc Máté, a Tehetséggondozó Intézmény szekszárdi képviselet vezetője a most lezárult tanévet értékelte. Sűrű tanéven vagyunk túl, minden képzési formát illetően. A Fiatal Tehetség programban 42 képzési alkalmat bonyolítottunk, a középiskolások részére pedig 16 klub délután szerveztünk, ezen felül heti szinten 4 nyelvórát angol, illetve német nyelven, továbbá a spanyol nyelvet is elindítottuk az idei évben. Mindezen felül havonta kétszer szakmai programokat is szerveztek, ahol vendégük volt többek között Schiffer Miklós divattanácsadó, Gádár Anna Mária és Bagdi Emléke pszichológusok.